egyszer volt, hol nem volt, élt egyszer egy derék jóra való asszony. Nagyon magányosnak érezte magát, és minden vágya egy gyermek volt. Egy este meglátogatta egy tündér. Adott neki egy hagymácskát. Ültesd el, és várj türelmesen, amíg eljön a tavasz. A hagymácskából tulipán sarjadt. Kibontotta szirmait. És akkor a derék asszony a virág kelyhében megpillantott egy icipici kislányt. De olyan pici volt, mint egy gyerek hüvelyk ujja. El is nevezte Hüvelyk Panninak. Hiszem, ez jó lesz. Az asszony keresett egy szép diót, megtörte, és a héját kibélelte violaszirommal. Gyere csak! Már csak takaró kell. Ez jó lesz. Így lett a rózsaszíromból puha takaró. Amikor leszállt az este, Hüvelyk Panni dióhéj ágyacskájában tért nyugovóra. A tejet mogyoróhéj pohárkából itta, és a kis tányér vizén tulipánszirom csónakba nevezett. Én most elmegyek a piacra, jó kislány légy, amíg nem vagyok itt volna. Ugye sietsz haza, anyukám? Így éldegéltek boldogságban, szeretetben Hüvelyk Panni meg a mamája. Vajon miért nem megy az a csónak? Biztosan elült a szél. Jaj! Ez Bumbu, a darás fióka, aki a jó barátja lett. Légy őszinte, vadd be, mihez kezdenél nélkülem, nővérkém? Mit csinálsz, Bumbu? Jó vagy, amit nem fogsz. Nem akartam, bocsánat. De figyelj, Bumbu. Úgy szeretnék elmenni arra nagy tulipános rétre. Mi sem könnyebb annál, ahogy óhajtod, nővérkém, kapaszkodj a lábamba, de jó erősen. Jaj, a lábam! Jaj! Padnikám, nem gondoltam volna, hogy ilyen nehéz vagy! Jaj! Mit az a illat? Köszi szépen, Bumbu! De fáradtam! Nehéz vagy, mint a sózsák! Jaj!
egyiken én vagyok. Ja, na várjál, csurom víz vagyok. Köszöntelek, szépséges leányka. Milyen gyönyörű vagy. Mese szép. Téged kerestelek. Boldog vagyok, hogy megtaláltam. Várjál! Hová szaladsz? Királyfi vagyok. Tulipánország királyának a fia. Bocsáss meg, hogy megijesztettelek. Ne haragudj rám, de olyan nagyon szép vagy. Áj, nem tudom, mitől félsz. Nem kell elbújnod. Kérlek, ne rejtőzz el. Hadd lássalak. Gyere velem a tulipánok országába. Mi az? Megkukultál? Válaszolj, ha kérdeznek! Igaz, hogy nincsen szárnyad, de úgy érzem, lélekben éppen egymáshoz valók vagyunk. Jaj! Kérlek, add ezt oda neki. Jó. Nővérkém. A tiéd. Az esti harangszó. Borzasztó, de sajnos mennem kell. Hiszen még a nevedet sem tudom. A nevedet? Mondd meg a nevedet, hallod? Az én nevem. Az ő neve? Hüvelykpanni. Hüvelykpanni? Ez a név valahogy nem illik hozzád. Ha megengeded, én ezentúl Majának foglak hívni. Jó. Most mennem kell, de holnap újra eljövök. Isten veled! Viszontlátásra! Majának foglak hívni. Majának fogja hívni. Gyönyörű név. Maja. Jaj! Maja. Úristen, de nehéz vagy, nővérkém! Nem bírlak, el foglak ejteni, hallod? Király! Hát, ha ez a szerelem, én sose leszek szerelmes. Most már csak azt szeretném tudni, vajon hol lehet hüvelykpanni? Na hát, belán szorognál végre! Folyton parancsolgat és ugráltat. Pedig milyen álmos vagyok. Már megint az, a mozgás. Nincs is értelme az egésznek. Nincs is olyan a világon, hogy hüvelykpan. Mi valam van? Igen, inkább tartsd a szád és nyisd ki a szemed. Ezt a gorombaságot hallatlan. Na megállj! Hogy bánsz te a férjeddel, asszony? Itt van, megvan, itt van, hüvelykpanni. Hol van? Hevesz! Jaj, hagyjon lapítani! Na hát, milyen aranyos. Még szebb, mint gondoltuk. Látod, hogy érdemes volt eljönni. Kár, hogy nem hoztuk el Breki fiunkat is. Az bizony nagy kár. Megszakad a szívem, hogy ez a szegény kislány ilyen vacaktóban lakik. Mit szólnál, ha magunkkal vinnénk a mi gyönyörű nagy pocsolyánkba? Azt, hogy vigyük, de nem szabad megijeszteni, úgyhogy így ágyastól vigyük, jól mondom. Jól mondod, na, kap fel, aztán gyerünk! Én? Egy szál magam? Nem vagy a férfi, vagy mi a szöcske? A férfiak dolga, hogy cipekedjelek, nem igaz? Ilyenkor bezzek, férfi vagyok. Jaj! Óvatosan!
szép lassan! Lassan! Jaj, jaj! Azt mondtam, vidám, te süket! Gyere fel, ha jobban tudod a helyet, hogy parancsolgatsz! Nem bírom! Nagyon vicces vagy! Elejtsd, te süket! A pöttyös hasú lényre mondom, nem bírom! Jaj, micsoda egy! Fogjad, mert kicsúszik a kezemből! Egy pillanatra megijedtem. Fogd erősen, lelefottyansd nekem, mert nem tudom, mit csinálok veled. Ahelyett, hogy segítenél, még fenyegetőzöl is. Nézzétek, fiúk, békáik hoztak valakit. Sőt, ha nem tévedek, Hüvelyk Pannit. Nézd csak, fiacskám, milyen aranyos kis barátnőt hoztunk neked. Mit szólt, édes Brekikém, Hüvelyk Pannihoz? Ne légy már olyan élhetetlen. Jaj, hogy milyen szégyenlős ez a fi. Nem is értem, pedig lassan kész férfi. Most aztán fején találtad a legyet. Hozzáadjuk feleségül. Biztosan jó férje lesz, hiszen egyebet sem tud csak barátkozni, és amilyen meleg szívű. Biztos leveszem, hogy boldogát teszi Hüvelyk Pannit. Jól mondom, kisfiam? Egy percig sem kétséges, hogy minta férj lesz belőle. Valódi papucs férj, akárcsak. Nem jól hallottam, szóltál valami? Nem, hiszem, a fület csenget. Miért szedett a világ lustája, inkább építsük házat az ifjú párnak? Húzd meg rendesen a tetőcsúszát, nehogy rájuk dőljön. Ne oktasd, majd meglátod, micsoda gyönyörű tető lesz. Csak már látnám, hogy mit csinálnak azok aztán. Segítség! Jaj! Mama! Mumu! Valaki! Segítség! Jaj, nekem hova bújhatnék? Mi lesz, talán miért osztatnál elvenni a szerepeket? Jó, add ide! Talán csak nem miattam sír. Akkor mégsem akar ártani nekem. Miért kikeredsz, Breki? Hagyd abba a bömböl, és már Hüvelyk Panni sem sír. Inkább mosolyog rá szépen. Úgy bizony, mosolyog, Breki. A lányokra mindig mosolyogni kell, nem tudtad? Na látod, sokkal jobb, mosolyog, Breki, neves egy kicsit! Úgy van! Jó, eléget már sok! Csak nehogy sírás legyen a vége! Tudod mit? Inkább énekelj! Nincs ok arra, hogy neves, hát kacag nagyot. Jó, hogyha nem tudod, hogy nincs reá ok. Táncolj, akkor is, ha nem tudsz más. Jaj! Nem is tudsz te más. Letapos! Megint le! Kétszer lép ma le, jaj, de nagy darab! Hát, hogy de jó lesz, ha úszunk, mint halak! Tá,
táncolj, hát ha jön egy jó nap majd. Breki gondolt egy nagyot, és hozzáfogott, hogy hintát készítsen Hüvelyk Panninak, mert szerette volna megörvendeztetni. Engedd meg, hogy megkérjem a kezed. És te nyúlj, te megbalandultál! Na még egy utolsó nekifutás, és kész. Na, Breki, mit szólsz hozzá, milyen gyönyörű házat építettünk meg te? Segítség, szépülök! Nővérkém, hol vagy? Jaj, hol lehet? Sehol se találom. Na, milyen? Ez gyönyörű, csodálatos, jaj! A mindenit, micsoda virághinta? Nem is tudtam, hogy Breki ilyen ügyes. Nekem csináltad, Breki. Mm-hmm. Ez a világ legszebb hintája. Köszönöm. Mm-hmm. De mi használ? Újabban az embernek egy csöpp nyugta sem lehet. És egyáltalán mi ez a nagy felfordulás? Nagyon helytelen. Ne haragudj rá, Harcsa bácsi. Nekem csinált hintát. Hát te meg. Ki ez a kislány? Értem, szóval te vagy az a híres, nevezetes Hüvelyk Panni. Igen. Á, és azért kornyikáltak, hogy téged felvidítsanak. Mm-hmm. Na hát ez pompás. Harcsa bácsi érti, amit Breki mond. Értem, bizony, még azt is megértem, amit az édesanyja sem. Pedig néha egészen okosakat mond a fiatal ember. Biztosan így van. Köszönöm szépen a hintát, Breki. Tudd meg, hogy nagy örömet szereztél vele. Nagyon kedves tőled. És viszonzásul most én is énekelek neked egy dalt. Hűének messzire száll, üzenetem zúgja szél. Bújdosó kis szívem fáj, vőlegényem ír. Száj szél, te vidd el a hírt, oly epedve várom őt. Száldosó fény bogár, várni adj erőt. Hald hát erdei rét, amíg az élet áll. Szívem arra vár, hogy megtalál szép királyfim már. Na csak hát már kedvese is van Hüvelyk Panninak. Téged meg mi lehet? Hová megy, Breki fiam? Nehogy a végén árulj nekem valamit, mert lesz kapsz. Kutya vagyok én, hogy így beszélsz velem. Meghalt, finom. Kérjesem. Jé, Bumbu. Ó, nővérkém, tudod, hogy hajdalóta kereslek? Hogy kerültél ide? Vesszen az erőszak! Nem akarok többi papucs férj lenni! Ma gyerünk, mi Sziszmoksz, jövőre sem lesz tíz az a tetőnk! Jó van, Brekikém, tudom. Ne félj, kisfiam, anyád elítél, és siess, nem hallod? Neked nem sürgős a piac boldogsága? Milyen apa vagy te? Jó, nem látod, hogy csinálom. Gyere, menjünk innen minél hamarabb, kapaszkodj a lábamba. Nem lesz az jó, Bumbu. Kiviszlek a partra, azt hiszed nem bírlak el? Á, nem azért, csak... Ha nem? Előbb el kell búcsúznom Brekitől. Nem mehetek el szó nélkül. Tehát kit neked ez a Breki? Lassabban, Breki, ne rángasd a bajsomat, attól nem érünk oda hamarabb. Áruld el, hogy mit szeretsz rajta. Olyan kedves volt hozzám. Értsd meg, hogy nem hagyhatom itt búcsú nélkül. Mire kell búcsúskodni egy békától? Micsoda, mi van, Hüvelyban mi van? Na, ne taszigálj! Nem szabad szomorúságot okozni annak, aki jó volt hozzám. Jól van, te tudod. Én csak segíteni akartam, de ha nem, hát nem. Ne haragudj, Bumbu! Minden esetre szólok a mamátnak, hogy megvagy. Bumbu, nem akartalak megbántani.
Szóval ez volna az a bizonyos? Azt akarod, hogy elharapjam? Parancsolj! Na hát, elindult. Elindult a lótuszvirág. Eznek hogy lehet? Hüvelyk, Panni! Jaj! Ne csodálkozz, nincs ebben semmi különös. Breki megkért, hogy rágjam el a lótuszlevél szárát. Breki, na de hát miért? Fáj neki a búcsú, nem akart idejönni, de azt üzeni szívből kívánja, hogy megtaláld a királyfit. Hát... Vigyázz magadra, és már csak Breki kedvéért is légy nagyon boldog. Kérlek, add ezt oda neki. És mondd meg neki, légy szíves, hogy köszönöm. Breki kém, köszönök mindent! A tóból szerencsésen kikerültem, de a mamám éppen az ellenkező irányban lakik. És azt sem tudom, merre van Tulipánország. A mamám már biztosan aggódik érte. Hol vagy, Pannikám? Pannikám, hova bújtál? Pannikám! Néni kérem, Panni a tóban van! Éj, ez a szemtelenkodás! Hova tűnt ez a gyermek? Hát persze, Panni. Milyen buta is vagyok. Hol vagy, Pannikám? Az emberek nem értenek darázs nyelven. Nincs be se, haza kell hoznom Hüvelyk Pannit! Elállt az eső. Hát ez meg! Segítség! Segítség! Erre, itt vagyok! Csak egy kicsit tarts ki még! Elvázott a szárnyad, ugye? Gyere, add ide a kezed! Segítség! Azt mondod, napraforgó országból jöttél? Igen, mi lepkék ott lakunk, és ott vár a kedvesem Pille. Engem te helynek hívnak. Akkor hát szerelmes vagy! Igen, Pille a vőlegényem. És képzeld, ha nem kelünk egybe addig, amíg a napraforgó virágzik, akkor soha, biztosan tudom, hogy soha eltévedtem, és nem tudom, hogy jutok haza. Én pedig Tulipánországot keresem. A királyfival szeretnék találkozni. Tulipánországot? Hé, te brekkents ez a virág a nővéremé! Azonnal mondd meg, hol van! Azt mondod, a folyón lefelé? Akkor repülök, meg kell találnom. Bírod még te hely? Nem fáradtál-e? Nem, dehogy. Már semmi bajom. Hála a te segítségednek. Fecske asszonyság! Na nézd csak! Milyen helyes kislány! Nem tudod, merre van napraforgó ország? A lepkék hazája. Egy kicsit lejjebb a folyón. Balra találtok egy patakot, az egyenesen napraforgó országba vezet. Igen? Ez nagyszerű, akkor nincsen semmi baj. Jaj, de boldog vagyok! És merre van Tulipánország? Mert ez a kislány a királyfit keresi. Tulipánország? Hát azt sajnos nem tudom. Nem. De remélem, azért megtalálod. Köszönjük az eligazítást. Jó utat, sok szerencsét. Viszontlátásra! Viszontlátásra! Ó, behely! Itt vagyok, Pille!
Jaj, de jó. Hát mégis megtaláltuk egymást. Jaj, de örülök. Már attól féltem, lekésük a napraforgó virágzást, és soha nem lehetünk egymásé. Kedvesem, milyen boldogok. Mondd, Pille, nem tudod, merre van Tulipánország? Hát, tudod, őszintén szólva, arrafelé még nem jártam, de azt mondják, még délebre kell menni a folyón, aztán ott van valahol. Ez nagyszerű, akkor biztosan megtalálod. Szóval délre a folyón, és ott megtalálom a királyfit. Hálából, amiért megmentetted a páromat, egy darabon elkísérlek. Várjál, Pille, nagyon kedves tőled, de ne gyere velem. De hát miért? Mert már virágzik a napraforgó, és meg kell tartanatok az esküvőtöket, igaz? Igaz, de hát nem mehetsz egyedül. Miért ne? Sose féltsetek engem. Higgyétek el, hogy egyedül is boldogulok. Hát... Ahogy gondolod, de egy valamire nagyon vigyázz, kérlek. Nem messze innen a folyó bal oldalán van egy nagy vízesés. Ügyelj, hogy el ne sodorjon. Köszönöm, hogy figyelmeztettél. Légy boldog. Köszönöm. Nektek is sok boldogságot kívánok. Hát akkor viszontlátásra. Viszontlátásra? Minden jót. Isten veletek. Viszontlátásra. Sok szerencsét. Vajon leszek egyszer én is ilyen boldog, mint ők? Megtalálom-e valaha a királyfit? Maja! Oh, Maja! Királyfi! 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 Maja, az én Majám, a kedvesem. Nem tudom, merre van az édesanyám háza. Azt sem tudom, melyik út visz Tulipánországba. Mit csináljuk? Mi lesz vele? Majd csak lesz valahogy fel a fejjel. Nézd, a méhek országa. Milyen szorgalmasak. Jaj, bocsánat, bocsánat. Firandútból. Jaj, ne rögdös. Nem érünk rá fecsegni. Hamarosan itt a térpajtás. Jaj, hát megértem, hogy nagy munkában vagytok. De annyit azért megmondhatnátok, hogy merre induljunk el, ha Tulipánországba akarunk jutni. Tulipánországba akartok menni? Oda! Tudod, merre van? Persze, hogy tudom. Délen, ahol a virágszélmalmok forognak. Ó, nagyszerű, köszönjük! Várjál csak, igyekezz, ha oda akarsz érni. Miért? Mert nem tudom, hogy bírja-e majd a szárnyat, mert nagyon messze van ám az a Tulipánország. A tél pedig nagyon közel, fiacskám. És ha beköszönt a tél? Mi történik? Meg vagyunk? Télen elnehezednek a tagjaim. Meg se bírok moccanni, aludnom kell. Ahol lennék csak erősebb, a hátamra kapnálak, és elröpítenélek Tulipánországba. Hopp, ez az. Elfáradtál, pihenj egy kicsit. Ha megállok, nem érünk oda időben. Egyre hidegebb van, ez neked veszélyes, ugye, Bumbu? Ugyan, dehogy. Hiha, oda néz! Csak nem Tulipánország. Ott él az én királyfi. Ott él. Oda néz! Hihúj! Mindjárt odaérünk! Jaj, Bumbu! Padni! De hideg van! Aj, de hideg! Tulipánország! Tulipánország! Hova tűnik? Várjál!
Várjatok! Várjál! Hová tűz? Várjál! A végem van. Bumbu! Elszállt minden erőm. Bocsáss meg, nővérké. Bumbu! Bumbu! Térj magadhoz! Mi bajod van? Bumbu! Úgy elfáradtam. Most már biztosan nem érünk oda. Bocsáss meg nekem, nővérké. Ne butáskodj, Bumbu! Már eddig is annyit tettél értem. Ó! Eltűnt az utolsó virágszélmalom is. Jaj, de elálmosodtam. Leragad a szemem. Bumbu, itt szép nyugodtan alhatsz tavaszig. Tudod, nővérkém, hiába tűnt el Tulipánország, hiába tűnt el a sok szép virág szélmalom, azért a királyfi létezik, és biztosan vár rád. Nem szabad feladni a reményt. Bumbu! Ha nem is tudlak elkísérni, ha nem is tudok veled tartani, azért ne add fel. Egyszer a tél is elmúlik, és újra tavasz lesz. Mire felébredek és kinyitom a szemem, az én nővérkém már régen a királyfi boldog felesége lett. Bumbu, bár úgy lenne. Köszönök neked mindent. Álhatatos leszek, kitartok. Megígérem neked. A barátságunkra esküszöm. Igen, megkeresem. Megkeresem Tulipánországot. Meg kell találnom a királyt. Nem halhatok meg. Addig nem halhatok meg, amíg meg nem találom a királyfit. Jaj! Nem adhatom fel. A szavamat adtam Bumbunak. Hogy recseg ez a vacak rádió, de ezt nem kidobom. Hát jó sem jönnek az egészből. Persze, a hó miatt a szerelő sem jön. Pedig mi szórakozása van az embernek? Beszélj már! Jaj! Csak hogy magadhoz tértél? Hol vagyok? Hol lennél nálam a házamban a föld alatt? A föld alatt? Köszönöm, hogy megmentetted az életet. Eszméletlen voltál, amikor megtaláltalak. Pocok asszonyság vagyok, azt a kács. Hát te? Engem Hüvelyk Panninak hívnak. Hüvelyk Panninak? No, rád illik a neved, mert éppen akkora vagy. Te biztosan megéheztél. A ruhádat meg szépen megszárítjuk, visz csak rám magad, meglátod, minden rendben lesz. De most először is valami meleget kell innod. Tessék, egy kis finom mézes teja. Köszönöm szépen.
Éppen a rádiót hallgattam. Kíváncsi voltam, bemondják-e, hogy elveszett egy kislány. Árulj már el nekem, hova igyekedtél? Tulipánországba akartam menni. Tulipánországba? Tudod, milyen messze van az? Különösen télen, tudod mit? Maradj itt nálam, amíg kitavaszodik. Köszönöm szépen. És a tél egyre zordabb lett. Az egész világot hó és jégtakaró borított. Na, így már egész más. Ha tudnád, hogy néztél ki? Gondolom. Köszönöm szépen, Pocok néni. De még a szép ruhádnál is szebben virít a rózsaszín arcocskát. Jó estét, szabad? Remélem, nem zavarú. Na, Fakondúr, milyen régen láttam. Hogy van, kedves asszonyom? Köszönöm kérdését, jól. Dolgozgatok, szötögetek, egyébként elkészült a kabátra való szövetek. Egy kicsit körülményes magához eljutni. Pedig nem nagy a távolság, csak azért tart soká, mert nagy kerülőt kell tenni. Hát igen, kétségtelenül a föld alatt rengeteg járat vezet, ide-oda. Ó, milyen gyönyörű színe van, ilyenről álmodtam. És milyen jól áll az arcához. Hilzát köszönöm. Micsoda? Ó, há, hú, ki ez a hölgy? A hölgy Hüvelypanni, ő pedig a szomszédunk Vakondúr. Örvendek. Most egy ideig az én lányom lesz. Engedelmével vakond vagyok. Már nem is tudom, hogy mi vagyok. Majd legközelebb elviszem. Szem. Milyen zavarba jött szegény. Biztosan megbűvölte Hüvelypanni szépsége, pedig hogy sürgett a kabátra valót. Jó, hogy megjött, uraságot! Hát te itt vagy, csak nem engem keresel, Tucili. A kisasszony már egy fél órája várja, Vakondúr. Igen, mert szeretném minél hamarabb megvanni uraságot kabátját. De hol a szövet? A szövet? Csak úgy jön a kabátra való szövet. Teljesen kiment a fejemből. Kiment a fejéből? Hiszen ha nem tévedek, Pocok asszony az indult, hogy elhozza. Uram, őszintén remélem, hogy nincs semmi baja. Jézusom, csak nem látom. Hagyj békén, Tucili, és különben is legjobb, ha most szépen hazamégy. Nézzenek oda. Ne vegye a szívére, kisasszony, láthatja, nincs eszén. Azért ez mégiscsak borzasztó. Olyan boldogtalan vagyok! Szegény kislány, mit csináljunk, ha az uraság csak a szép lányokat szereti, ezért nem veszi el. Ha egyszer belenézne a tükörbe. Itt vagyok, uram! Méltóztatod csengetni? Eredj a dolgodra! Bátorkodom megegyezni arra! De csak ne bátorkodj! Hogyha ezen az oldalon méltóztatik tőlem, ne szólj bele, jobban tudom! Egyenesen a mezei mozogatottsága! Mégis mit gondoltál, ütődött? Ha nem tudnád, éppen ez a célom. Nincs többé kerülő út. Az egyenes út a legrövidebb út. Így gyakrabban ellátogathatok hozzá háztűznévőbe. Háztűznévőbe, Pocok asszonysághoz! És most nézd meg, mit tud az én fúrógépem. Ez tényleg beteg, csak nem Pocok asszonyságot akarja elvenni. Fúrok. Nem lesz egyszerű odajutni, egy csomó járat van közben. Csak áttetőri a kígyó lakásának a falát, vigyázzon, uram! A hétfán hegedűnőjét, ez meg mi? Elnézést, tücsök ura, az a helyzet, hogy a gazdám a legújabb találmányát próbálja ki. Vegyed tudomásul, hogy ez magállap sértés! Mondom, hogy nem tehetek róla, ezer bocsánat! Úgy, nagyon ügyes. Köszönöm szépen. Ha tudnád, hogy örülök, hogy itt vagy, nem érzem magam olyan egyedül. Már előre félek a tavasztról, mert akkor természetesen elmegy, és én újra egyedül maradok. Hát ez meg gyújt! Jaj, félek!
Jaj! Jaj, de jó! Szép jó estét a hölgyeknek! Maga az vakond úr. Kiegyenesítettem az alagutat. Nem tér többet annyit kacskaringózni. Szabad meghívnom a hölgyeket szerény otthonomba. Tessék! Arra gondoltam, ha esetleg a hölgyeknek nincs jobb dolguk, egy kis olala... Világosan megmondtam, előre figyelmeztettem. Mit vármázol? Ahogy furta az alagutat, beomlott a föld, és egy madár beleesett a lyukba. Ahogy belepottyadt, vagy kis repül? Szegény, biztosan nagyon megütötte magát. Segíteni kell rajta, gyorsan, gyorsan! Itt a föld alatti világban sok minden megtörténhet. Légy óvatos, kislányom. Mi a baj, Pocok néni? Történt valami? Pisz, csendesen bujjuk el. Mérges kígyó, ha megmar véged van, az a legbölcsebb, ha az ember elkerüli. Mérges kígyó? A legfontosabb teendő megerősíteni az oldalfalakat. Rettenetesen sok hó hullott, uram. Sok vagy kevés, akkor is az a legelső. Na nézd csak, hát ez meg? Ez ulna az a madár, amelyik berepülteket? Ez merészelte tönkretenni a drága alagutamat? Na megállj! Mária, csinálj! Szegény teremtés. No. Milyen jó szív, én már olvadok. Á, szóval innen fúj a szél, most már értem, minden világos. Mi az, hogy minden világos, ott a szád? Ébredj, kis madár. Jó helyen vagy, ébredj, hallod? Na, megfagyott kár a fáradtságért. Én is eszméletlenül kerültem ide. Úgy átfagytam, igaz, Pocok néni? Mondja meg vakond úrnak. Hadi, izi, ugye bár... Csak hogy ő olyan dermet, mint a jég szegénykém, nem úgy, mint te, Pannikám. Azért én mégiscsak megpróbálom. Tulipánország, sajnos nem tudom, merre van, kedvesem. De remélem, hogy azért megtalálom. Én már találkoztam ezzel a fecskével. De kislányom már a szíves ember. Akkor is meg kell próbálni. Nem hagyhatjuk sorsára. Szerintem semmi értelme. Nagyon szépen kérlek, Pocok néni. Szaladj haza és hozd meleg ruhákat. Na jó, de hát már kihűlt a szerencsétlen. Nagyon szépen kérlek, és siess. Sietek, kedvesem. És ha raknánk egy szép nagy tüzet? Na gyere. Teljességgel feleslegesen. Kedves fecském, mit csináljak? Meg kellene indítani valahogy a szívműködést. Ne fáradj, hiába masszírozod a szívetájékát, már az sem segít. Pihány egy kicsit, Pannikám, teljesen kimerült az erőködéstől. Mint tudjuk, a holtakat a legjobb szándékkal sem lehet feltámasztani. Bizony nem. Az nem olyan biztos. Hüvelyk Panni erősen hitte, hogy Fecske asszony még nem halt meg, és fáradhatatlanul tovább élezgette. Kedves Fecském, ne hajj meg. Kérlek szépen. Uram, úgy vélem, éppen ideje volna, hogy nyugovóra térjen. Jó, de hát amíg Hüvelyk Panni itt van... legyen, ha egyszer ilyen konok, és nem hallgat az okosabb szavára, menjünk. Gondolod? De mennyire. Tudom, hogy hiába való, kislányom, de ha annyira akarod, én szívesen itt maradok veled, akár három nap és három éjszaka. Biztosan nem hiába való. Amíg van erőm, nem hagyom abba. Kedves fecském, ugye nem haltál meg? Ugye nem haltál meg? Nem lehet, hogy meghalj, ugye nem? Ugye nem? Jól hallom, elkezdett venni a szíve. Mi van? Mit nem mondsz? Mégis él. Ugye mondtam én, hogy nem hiába való. Magához tért én,
történt? Nincs csak, hiszen ez az a kislány, aki Tulipánországot kereste. Hát persze, hogy én vagyok. Mi a manó? Nem akarok hinni a szememnek. Ezek szerint te engem? Nem csak én, mi valamennyien. Pocokasszonyság, a tisztelt vakondúr, mindnyájan nagyon aggódtunk érted. Igen, én is valóban rubbantam. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek. Boldog vagyok, hogy sikerült. Az az igazság, hogy egyes egyedül üvegpanni érdeme. Valóságos csodát művelt, úgy ám. Úgy érzem, nem sokára repülni is tudok. Biztosan, de még erősödnöd kell. Hála Hüveik Panni odaadó gondoskodásának, Fecske asszonyság napról napra erősödött. Lassanként újra szárnyra kapott. Na azért csak vigyázz, óvatosan. Látod, már semmi bajom, újra tudok repülni. Én megmondtam neki, hogy neked már van egy királyfid. De hát, amilyen kemény fejű, nem akar elállni a szándékától. Egyéb irány köztünk szólva ez az egész Tulipánország meg királyfi hiú ábránd. Felejtsd el! Miért volna hiú ábránd? Nem igaz? Gondold meg, hogy vakondul nem csak jó ember, hanem ráadásul dús gazdag is. Arról nem is beszélve, hogyha hozzám mennél feleségül, itt maradnál a szomszédban, és bármikor láthatnálak, ez pedig azt jelenti, hogy nem érezni magam annyira egyedül. Pocok néz. Hogy megkérte, az nem lehet igaz. Hüveik Panni még nem nyilatkozott, de úgy vélem, úgy a legtisztességesebb, ha megmondom Ducili kisasszonynak a szintiszta igazságot, ugye bár... Rettenetes! És most következik a hagyma. Gyere gyorsan és állítsd be a televíziót! Már is, uram! Lehet, hogy a közvetítő vonalban van a hiba. Nem jó, nem jó, túl világos, vedd le a fényerőt! Azt csinálom! Jaj, megvakulok! Kapcsolj ki! Jaj! Megtörtént, uram! Fogadni mernék, hogy Pannika kisasszony miatt ilyen rablis. Jaj, Pannika kisasszony, de is emlegez! Jaj! Úgy örülök! Látom, teljesen felépültél. Érzem a levegő illatából, hogy tavasz van. Finom, jó meleg van odafent, minden fényárban úszik. Gondolod? Azt mondod, vége a hosszú télnek? Ha jól számolom, már majdnem fél éve annak, hogy... Igen, éppen fél éve, hogy utoljára láttam, hogy rám sütött a nap. Gyere velem, elviszlek Tulipánországba, gyere, no! Felveszlek a hátamra. Nem mehetek veled. Hogyhogy nem? Miért? Hát nem akarsz elmenni Tulipánországba? Az minden vágyam. Mit akarhat már megint ez a fecske? Ha én elmegyek, Pocok néninek megszakad a szíve. Na jó, tehát... Még félre is gondolj bele, nélküle már nem lennék. Megmentette az életemet. Úgy gondoltam, hogy itt maradok, hogy mindig a közelében lehessen. Jól meggondoltad, Pannikám? Itt akarod leélni az életedet a föld alatt? Egyetlen napsugár nélkül? Ha a királyfira gondolok, biztosan lesz erőm hozzá. Mert akkor is ő az életem értelme. A többi... Soha többé nem találkozhatom vele. Pocok néni! Pannikám, édes Pannikám, bocsáss néni, meg nekem! Nem tudtam, hogy ennyire szereted azt a királyfit, nem szabad magad feláldoznod miattam! Csillapodjék, uram, azon, hogy háborog, nem jutunk előbbre. Csillapodjak, könnyű azt mondani. Nem bírom ezt így tovább. Megyek, megkérdezem, hogy töltött. Nem javallom, uram. De hát, nénikém. Semmi, de hát, kislányom, nekem az a legfontosabb, hogy te boldog légy, tudod? Úgy lenne, hogy elbúcsúzzam vakondúrtól. De gondold meg, hogy elszomorodna, meg tudná, hogy elmégy. Köszönök neked mindent, nénikém.
Várjanak! Hüvelyk Panni, kisasszony, ne menjenek! Állj, vigyázzon, Bakondúr! Segítség! Docilika! Na hát, Docilika megmentette a Bakondúr életét. Bakondúr megmenekült. Sosem gondoltam volna, hogy te ennyire szeretsz engem. Drága Docili. Így van ez rendjén, milyen szép pár. Panni kisasszony, bocsásson meg, de rájöttem, milyen az igazi szerelem. Kívánom, járjon szerencsével. Köszönöm, mi pedig sok boldogságot kívánunk önnek. Fecske asszonyság, nekem gyengés ki a szemem, nem bírja az erős fényt. Megkérhetném, hogy kísérj el Hüvelyk Pannit Tulipánországba. Hogyne? Én pedig arra kérlek benneteket, vigyázzatok Pocok nénire. Úgy lesz, légy nyugodt. Kívánom, hogy légy nagyon boldog a királyfival. Igen. Pocok fia! A virágszélmalmok! Tulipánország! A tavaszi nap, és a királyfi annyira aggódik érted, hogy már éppen a keresésedre akart indulni. Jaj, már jön is! Ó, királyfi! Szerelmem, na végre! Jaj, a világért sem szeretném beleütni az orromat, de remélem most nem akarsz megint elbújni valamelyik tulipán kelyhébe. Vigyázz! Ugorj! Királyfi! Kapd el! Maja! Királyfi! Ha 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 ha!
Hoppá! Királyné! Maja, ha tudnád, mennyire vártam ezt a napot. Én is, királyné. És a nagy nap eljön. Sok boldogság! Éljenek, ifjú pár! Éljenek sokan! Na hát, mit nem hallok, szóval összeházasodnak. És még van még ezt az esküvő, hát az nagyszerű. Na szervusztok, én megyek is, mert el kell mondanom mindenkinek, rengeteg a dolgom. Mi van, Breki? Hát nem érti, Béka asszonyság. Breki azt mondja, hogy valahogy értesíteni kellene Panni mamáját is. Az ám csak, hogy Panni mamája sajnos nem érti a mi beszédünket. Hiába is mondanánk neki bármit. Mit mondta, Harcsa bácsi, fordítsa le! Azt, hogy valamiképpen mégiscsak tudatni kell vele. Úgy van, igaza van Brekinek. Férhez megy a lánya, és még csak ne is tudjon róla. Hé, te lustaság! Indulás, nem hallod? Fasz, hogy mozogj! Üveg, Panni, térhez megy a kislánya a tulipán ország királyfiához. Mintha mondana valami, de furcsa szerzett. Még hogy furcsa szerzett, vicces! Mondtam, hogy így nem megy. Szegény, egy lárva szót se tud békából. Na, mi van, mit csinálsz? Értem már, milyen okos ez a Breki. Na, mit akarsz? Hát majd most csinál belőlem ez a kölyök. Kész. És most? Evezzek. Ha ügyesen csinálja, megérti. Rajtad a világszemet, égj ki magadért! Hűének messzire száll, üzenetem zúgja szél. Bújdosó, kis szívem fáj, vőlegényem én. Különös, mintha az én panikámat utánozná. Megértette! De hát mi van, mi történt a kislányommal? Ezt hogy fogjuk megmagyarázni neki? Na, még nincs vége. Mennyasszony! Mennyasszony, én? Még ilyet? Mennyasszony, férhez meg! Eddig rendben, de koszoruslány nem lesz. Nem szabad! Szóval, vigyem a fátlat. Jó. Jó, de ha az apád anyasszony, akkor ki lesz a vőlegény? Ajaj. Micsoda, hogy én? Oké, hát igen. És azért nem ismeri föl. Hogyan? Csak nem azt akarjátok mondani, hogy Hüvely Panni férhez megy? El sem akarom hinni. Szemézagy! És még ma meg akarják tartani az esküvőt! Vajon a vőlegény lehet ilyen kövér, mint te vagy? Hüvelyk Panni és Tulipán ország királyfiának esküvőjére rengeteg vendég gyűlt össze.
és mind sok-sok boldogságot kíván nekik. Ezt nevezem? Micsoda pazar esküvő? Mennyi virágtündér! Ó, de gyönyörű! Képzeled, milyen boldog lehet Panni? No, az itt sem panaszkodhatsz. Na hát, ilyen szép csak a mesében van. Mi van? Mi van már megint? Bedöglött a tévé? De lazsáj, tekkel csak, mert vagyunk csaplak! Kedves nézőink, szíves elnézésüket kérjük az adás közben előfordult műszaki hibáért. Oda nézzetek, az meg a tulipánország királyát személyesen. De hiszen, az meg ott egy embertenyere. Csak ugyanaz az asszony, meg egész biztosan üvegpanni mamája. Itt most az ifjú pár csókkal esküszik örök hűséget egymásnak. Nem is tudtam, hogy Hüvelypanninak szárnya is van. Én egy cseppet sem csodálkozom, már a keresztanyja is tündér volt. Ugyanolyan a szárnya, mint a királyfinak. Ez is azt bizonyítja, hogy igaz szerelemben szeretik. Is maradt, én de most nem egy sehová. Ők most ketten elrepülnek a tulipánok dombján álló szerelempalotába, és nincs szükségük senkire. Csak ők ketten. Értem már. Ezzel Hüvelypanni viszontagságos vándorútja véget ért. De soha nem feledkezett meg az édesanyjáról és a barátairól, akiknek olyan sokat köszönhetett. A királyfival Tulipánországban azóta is boldogan élnek, ha meg nem haltak. Aki nem hiszi, járjon utána.